Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Resperger István ezredes, a Magyar Agrár és Élettudományi Egyetem Szent István Biztonságkutató Központ igazgatója. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, üdvözlöm a hallgatókat! Ma ünnepli Oroszország a győzelem napját, mármint a második világháborúban alatott győzelem napját. Ilyenkor a parádén mutatnak olyat, amiből katonai szemmel következtetést lehet levonni, vagy nem? Hát általában igen, hiszen a díszszemle az arról szól, hogy bemutatják a legelitebb alakulatokat, hiszen az 1 milliós fő hadseregből nem mindenki juthat el a Vöröstérre. Egyrészt harcol, másrészt még nem alkalmas rá. A legkiválóbbak vesznek ezen részt. Arra lehet majd következtetni, ha látjuk a felszerelést, hogy ugye a díszszemlén is mindig változtatják, hogy éppen parádéöltözetben vagy gyakorlóban lesznek. Én kíváncsi vagyok a gyakorlós változatra, hogy azon mennyi mondjuk kínai behatást lehet felfedezni esetlegesen. Új fegyvereket nem hiszem, hogy be fognak mutatni, az Armata óta és az Armata család óta nincs újabb fegyvere az oroszoknak, viszont felújítják a régieket és viszik az arcvonalba. Én azt gondolom, hogy inkább egy gegget csináltak a nyugatiakkal, azzal, hogy közel 800 technikai eszközt kiállítanak a Vöröstér mellett, az M1 Abrams harckocsit, a Bradley harcjárművet, Leopard 2 A6 harckocsit vontattak el, ami megsemmisült, illetve megsérült a harctéren, és tettek ki egy nagy plakátot is, hogy a nyugati képviselők, akik Moszkvában vannak akreditálva, sorbanállás nélkül megnézhetik. Tehát egy kicsit fricskát szerettek volna adni a nyugatnak, hogy lám eljutottak Moszkváig a nyugati eszközök, de nem az emberekkel. A ténylegesen zsákmányolt nyugati eszközből Oroszország tud kinyerni információt, vagy egyébként is mindent tud, mert a hírszerzés már régen tudja, hogy rakták össze? Nyilván nagyon sok terv, dokumentáció eljut a keleti országokba is, de rendkívül fontos az, hogy valóságban ott legyen egy harcjármű, hiszen ennek több változata van. Például az M1, A1, A2 és a különböző változatai között meg lehet nézni, hogy milyen kiegészítő páncélzat van rajta, az milyen anyagból van. Ezeket ki lehet tenni a lőtérre, ki lehet próbálni a saját fejlesztésű lőszert, hogy még mit kell fejleszteni. Ugyanez a Bradley harcjárműnél, illetve ha beszállunk a harcjárműbe, ugye az infratávcsőt már leváltotta a hőkamera, a lézertávmérő, illetve azok a panelek, amik ezekben az eszközökben vannak, ezek mind információt adhatnak az oroszoknak. A legmodernebb nyugati harcjárművek, azok pariban vannak a legmodernebb orosszal, tehát az ugyanaz a technikai szint? Nem, a nyugati elvileg ugye sokkal modernebb. Van egy harcászati együttható, ami alapján ki szoktuk számolni, hogy lehet támadni, védeni. Elvileg egy Leopard 2A, 4-es A, főleg az A6-os harckocsi, 3,5 T-72-es, T-80-as harckocsit tudunk megsemmisíteni. Ez ugye az elméleti szám, de valójában nem találkoztak, hiszen az ellentámadás során az aknamezőn elakadtak ezek a járművek. Az orosz haditechnika háborúban gyorsabban fejlődik, mint békeidőben? Mert állandóan ki lehet próbálni, vagy nincs ilyen összefüggés? Pontosan, hiszen a harctéri tapasztalatoknál azt látjuk, hogy az orosz fél magára talált. Egyrészt a drónok fejlesztésében, a Lancet drónokkal sokkal több sikert ért el. Van olyan ukrán alakulat, amire annyi drónt indítottak, hogy át kellett keresztelni az alakulatot gyalogdandárra a gépesítettből. Másrészt azt is látjuk, hogy azok a nyugati technikák, amik rendkívül precízek, mint például a Krab vagy a Cézár önjáró lövegek, nem teljesen alkalmasak olyan hosszú igénybevételre, mint az egyszerű orosz technika. Az orosz technikával egész nap tüzelést lehet folytatni a tüzérségi eszközökkel. A nyugatiaknál a szoftver miatt, a csőkopás miatt, illetve egyéb problémák miatt hiába pontosabb, hiába jobb, nem egész napos használatra vannak. De nyugati tervezők szintén felhasználják ezt a tapasztalatot?
Tehát kevésbé Természetesen. pontos, de egész nap működő eszközöket fognak mostantól tervezni? Természetesen, tehát ez a hatás ellenhatás megvan, tehát a nyugati fejlesztések is, a Rheinmetall, az M1 Abrams gyártói felhasználják ezeket a tapasztalatokat, hogy mi az, amit fejleszteni kell a most meglevő technikában. Milyen tapasztalatokat vonhattak le a hadviselő felek a tüzérség, meg az élőerő, meg a páncélosok alkalmazhatóságának kérdéseiről egy európai háborúban, a mi viszonyaink között, a mi éghajlatunkon, a mi talajunkon és a mi embereinkkel? Azt lehet elmondani, hogy a ukrán szárazföldi vezérkarfőnök járt a NATO országokban és tartott egy tájékoztatót. A tüzérség kapcsán sajnos azt lehet elmondani, hogy nem sikerült a NATO-nak 1 millió lőszert átadni a Ukrajnának. Az oroszok felpörgették ezt a gyártást, havi 250 000, ez 3 millió évente, illetve az Észak-Koreából és az Iránból érkezettekkel legalább 5-1 arányban ennyi lőszer áll rendelkezésre. A többi tapasztalat az a harctérről jön. Korábban egy tüzérüteg, 18 darab eszköze, azok 150-200 méterre voltak egymástól, és úgy mértek csapásokat az ellenségre. Az ukrán kollégák elmondták, hogy most 1,5 kilométerre el kell rakni az egyes eszközöket egymástól, hogy a drón ne tudja felfedni az egész harcrendet, és ne lehessen megtalálni őket, és a tűzcsapásokat is úgy végzik, hogy ugyan pontosan célra tudnak menni ezekkel a nyugati eszközökkel, 5-10 méteres találati pontossággal, nagyon nagy távolságra. Ugye a Panzerhaubicével akár 78 kilométerig is el tudnak lőni, ilyent kap a Magyar Honvédség is, viszont a védelmét azt meg kell oldani a körzetekbe, általában fasorokban helyezik el, ezekre álcahálót, vagy úgynevezett kerítésdrótot tesznek főleg a drónok elleni küzdelemben. De a drónok fedik föl, hogy hol van az üteg, nem műholdak, meg egyéb felderítés fedi föl? Az is benne van, hogy a nagyobb csoportosításokat, azt ugye a térképeken mindenki látja. Másrészt van a SIGINT, az úgynevezett elektronikai felderítés, ami a rádiójelek kisugárzása alapján be tudja azonosítani, hogy ott dandár, hadtest, vagy éppen zászlóaj, harcálláspont van a rádiója alapján. De a drónoknak is több változata van. A felderítő drón, vagy súgó drón, úgy hívják a katonák, az felderíti a rendszert. Ezután indítják a csapásmérő drónt, ez a súgó drón megadja a koordinátát, és ő nyilván sokkal kisebb, de 3-12 kg robbanóanyaggal próbálja megtámadni ezeket a harcjárműveket és eszközöket. Mennyire kell pontosnak lenni, hogy a 3-12 kg robbanóanyag az hatásos is legyen? Nagyon pontosnak kell lenni, tehát az operátorok nem véletlenül szimulátoron és minden egyébben gyakorolnak, és általában azt figyeltük meg, hogy a különböző csatornákon mind a két fél nagy ovációval jelenti be, hogyha sikerült egy ellenséges operátort kiiktatni. Ilyen volt, amikor a Herson környéki harcoknál kiiktattak egy orosz operátort, aki több száz csónakot, tüzérségi eszközt semmisített meg, de ugyanez a másik oldal Az is. operátor az egy ember, aki egy képernyő előtt ül, és Igen. látja, hogy a drón mit közvetít neki? Pontosan ő látja. Ugye egyrészt a mesterséges intelligencia kiírja a kezelőnek, hogy ez egy harckocsi. De ugye mivel mind a kettő nagyon sok orosz technikával rendelkezik, nagyon oda kell figyelni, hogy nehogy a saját alakulatra, a saját harckocsira mérjen csapást, ezért kell az emberi beavatkozás is, hogy többször megnézi a térképeket, az arcvonalokat, tehát nem csak egy kamerarendszer van előtte, hanem a harcrend is, az arcvonal is, és az, hogy valószínűleg jó helyre fogja a csapást mérni. Röviddel ezelőtt jött hír arról, hogy hóból kiolvadt ukrán drónokat találtak, amit valószínűleg a rádió zavarás, vagy valamilyen eszköz szedett le. Ez alkalmas a drónok ellen? Pontosan, tehát a háború közepén láttuk azt, hogy nagyon sokan azt mondták, hogy majd a drónok háborúja következik, a robotok, és ez mindent el fog dönteni. Igen, csak például, amit új rakétákat megkapott Ukrajna, ez a GLB-SD típusúak, ami GPS jel alapján kellene, hogy becsapódjon. Ezeket az oroszok annyira zavarták, hogy alkalmatlanok erre a hadviselésre. A drónokat is lehet zavarni. Most már a fejlesztések abba az irányba mennek, hogy minden harcjárművől legyen egy kis doboz, ami olyan elektronikai sugárzó jeleket bocsát ki, ami zavarja a drónt. Mi most a hadi helyzet az ukrán fronton?
Azt tudjuk elmondani, hogy az 1000 kilométeres arcvonalon azért továbbra is folytatódik ez a felőrlő háború. Először a személyállományról szólnék. Személyállományban közel 380 000 harcosa van Ukrajnának az arcvonalba, és egy olyan 400-410 000 az orosz részről. Mozgósítás szempontjából azt látjuk, hogy elkezdtek az oroszok újra 150 000 embert behívni, ezeknek a kiképzése megkezdődött távol az arcvonaltól. Ami érdekesség, hogy a harmadik hó 27-i moszkvai merénylet óta közel 1500 önkéntes jelentkezik az orosz területeken, hogy a NATO ellen, Ukrajna ellen, a terroristák ellen harcoljon. A személyi tartaléka még az oroszoknak közel 1,2 millió fő. Ukrán részen 300 000 főben gondolkodnak, hogy ennyivel kellene megerősíteni az arcvonalat, mind a francia, mind a brit vezérkar ezt szorgalmazná. Ugye Ukrajnának havonta 25 000 emberre lenne szüksége az arcvonalba. Körülbelül 4-5 000 ember hal meg általában egy hónap alatt, körülbelül a többi megsebesül, tehát ezeket cserélni kell. A mostani számok szerint körülbelül a felét tudják mozgósítani. A másik probléma több szakértő szerint, hogy nem lesz hadserege Ukrajnának, hiszen ők fordított mozgósítást csináltak. Behívták a 27 évtől fölfele levő korosztályokat, akik régebben voltak katonák, felkészítették őket, harcvonalba küldték, ezek nagyon nagy veszteséget szenvedtek. Most lejjebb vitték ezt 25 évre, de valószínűleg én nem gondolom, hogy visszatérnének mondjuk Lengyelországból, Franciaországból a férfiak, akik kiszöktek a háború elől, hogy belépjenek a hadseregbe. Tehát nagy valószínűséggel fiatalabb korosztályra is sor kerül, és ugye ők még tapasztalatlanabbak, őnekik még fájóbb ez a háború. De mi lesz, hogyha elfogy a hadsereg? Hát igen, ez egy jó kérdés, de azért gondoljunk bele, hogy egy 1000 kilométeres arcvonalon a jelentések szerint egy hét alatt általában 200-270 szárazföldi támadást intéz Oroszország századokkal, zászlójakkal, 100 és kb. 400-500 fővel. Ezekkel próbál területeket szerezni. Az ukránok ugyanúgy ellenlökéseket hajtanak végre, amikor az oroszok támadnak, viszont jóval kisebb képességeik vannak, mert nincs tüzérségi támogatásuk. Ez körülbelül 20-30 darab egy héten. Tehát jóval aktívabb az orosz haderő. Azt lehet mondani, hogy a stratégiai kezdeményezés náluk van, harcászati sikereket értek el. Itt ne gondoljunk nagy áttörésekre, itt napi 300 méter az már nagyon jó teljesítmény. Egy-egy nap volt, hogy 1,2 kilométert haladt előre az arcvonal. Ami Ukrajnának a problémáját jelenti a lőszer és a légvédelmi eszközöknek a hiánya, illetve azt, hogy kezdik felélni a hadműveleti tartalékaikat. Kaptak 31 Abrams M1-es harckocsit, ebből már 7-et kilőttek az oroszok. Amerikai javaslatra kivonták az arcvonalból, hátrébb vitték, hogy valami legyen hátul tartaléknak. 18 Leopard 2-es típusú harckocsit az ukránok maguk tettek tönkre az ő stílusú technikai kiszolgálásukkal. A Patriot, ugye az $1 milliárd érő rakétának a fele ütegét megsemmisítettek egyet az oroszok, NASAMS légvédelmi rakétarendszert is lőtek ki, illetve a sok francia eszközt, az AMX-10-est és a Cézár önjáró lövegeket is. Tehát fogy a hadműveleti tartalék, viszont hosszú idő felszámolni az állásokat, hiszen mélyen egymás mögött az ukránoknak a Donbass vonalba is rengeteg tüzelőállása és fedezéke van, és ezekhez ugye megfelelő mennyiségű, legalább 3-1-es arányban kellene az oroszoknak erőt biztosítani a támadáshoz. Nyilván mind a két fél tisztában van a másik lehetőségeivel. Milyen stratégiát fognak követni várhatóan az oroszok, és mit az ukránok? Ukránok nagyon optimisták, ahogy én nézem a jelentéseket, ők készülnek, hogy jövőre egy nagy ellentámadást terveznek. Milyen katonákkal? Hát ez a kérdés, ugye a személyi állomány az fogy főleg ebben az orosz felőrlő hadviselésben,
de valójában amióta új hadseregparancsnok Szirszkij vezérezredes átvette az ukrán haderő felügyeletét, ő nem egy szerencsés időben vett át, akkor esett el Avgyivka, hátrább kellett jönni, tehát szép lassan területet nyer Oroszország, ez egy nem jó jel egy vezérezredesnek. Orosz részről 3 nagy stratégiai irányt lehet megjelölni. Az egyik az orosz területektől, tehát Csernyihiv, Szumi, Harkiv irányba lejjebb nyomni az arcvonalat, hogy ne tudják közvetlenül az orosz területeket lőni az ukránok. A másik északon van rés ezen a védelmi rendszeren, Kupianszk, Liman irányba, amit korábban elfoglaltak ugye az ukránok az ő ellentámadásuk során, és akkor innentől már csak 50-60 kilométerre lenne Harkiv, ami egy szívfájdalma az orosz félnek, hogy nem sikerült bevenni, mert az egyik legfontosabb, ő általuk nevezett orosz városnak tartják. A Donyecknél ugyanez a helyzet, Lavrov külügyminiszter úr közzétette, hogy 80 kilométerrel allébb kell tenni az arcvonalat, támadni kell, területeket szerezni, hogy ne tudják lőni Donyecket az ukránok a HIMARS sorozatvetőkkel, ami 80 kilométerre ellő. A harmadik irány az Zaporozsia, illetve a folyó melletti területeknek a birtokba vétele, hogy a hidakat rombolni, hogy ne lehessen áthozni a nyugati technikát erre a keleti országrészbe. Ezekből a folyamatokból, meg a rendelkezésre álló adatokból látszik-e ebben a háborúban egy holdpont, ahol mind a két fél úgy látja, hogy eddig volt érdemes további veszteségek nélkül menni, és el lehet kezdeni tárgyalni? Én azt gondolom, nagyon hamar bekövetkezhet ez a holdpont. Ugye, hogy most Ukrajna közel 64 milliárd dollár, vagy 61 milliárd dollárnyi fegyverzetet kapott, illetve az amerikai hadsereg eszközeinek a feltöltése van folyamatban. Amivel óriási gond van, az a lőszer. Tehát úgy hiába akarunk nagy csapásokat mérni a HIMARS sorozatvetővel 80 meg 300 kilométeres mélységbe, amikor az arcvonalban nem tudom támogatni a gyalogosokat, azok fel fognak örlödni. Az oroszok elővettek egy régi fegyvert, ez az úgynevezett siklóbomba, 60 kilométerről indítják az ukrán állásokra, 500, 1500 és 3000 kilós bombákról beszélünk, ami a levegőben kinyitja a szárnyait, és sikló repüléssel repül a célokhoz. Ezeknek a fele robbanóanyag, amikor becsapódik az állásokba, beszéltünk ilyen katonákkal, 10 méterre eldobja őket és eltöri a gerincüket, vagy éppen a csigolyát, tehát rendkívül problémás és nagy mennyiségben gyártják. Ugye az oroszok a fegyvergyárak felpörgetésével 3 műszakban gyártják a drónokat, harckocsikból 50 100-at újítanak fel havonta, körülbelül 30-40 a veszteségük havonta, tehát tudják ellensúlyozni ezeket, tüzérségi eszközökből 200-300-at újítanak fel és az arcvonalba küldik, azaz megvan az a fölényük. Tehát az arcvonalban van gond az ukránoknak, hiába van jó légvédelmi rakétájuk, hiába tudnak messze csapást mérni. Például a Krím-félszigeten közel 160 kilométerre az arcvonalból Dzsankoly nevezetű repülőtérre 10 darab rakétával csapást mértek, és körülbelül 6-8 technikai eszközt, Su vadászgépeket, illetve Kamov helikoptereket semmisítettek meg. De 100 ilyen rakétájuk van, akkor még van 9 ilyen csapás. Az orosz oldalról eljöhet egy olyan pont, például, hogyha Ukrajna nem tud belőni már orosz területre, hogy akkor ott megállnak, vagy addig mennek, ameddig csak tudnak? Ugye nyilván mind a két félnek meg kell gondolni azt, hogy meddig húzhatja ezt a háborút. Mind a két félnek, hogy most az oroszok több 100 000 embert beültettek a hadigazdaságba, ez más területeken jelentkezik. Nyilván az autógyártásban gyártanak majd valamit, ami nagyon fog hasonlítani mondjuk a Zsigulira, de nem mondjuk az Audira. Én azt gondolom, hogy őnáluk is eljön az a területi nyeresség, ha mondjuk meg lesz a Donyeck megye teljes területe, amiből még csak 78-79% van meg, akkor esetlegesen elgondolkodhatnak. Mindig fölvetik az elemzők, mi lesz Odesszával és azon a tengerparti szakasszal. Ez hadműveletileg nem képes erre az orosz haderő, hiszen a víz alatti drónokkal, a nagy hatótávolságú rakétákkal
közel 900 kilométernyi tengerparti szakasza van az oroszoknak, amit meg kellene védeni, meg a stratégiai fontosságú Kercsi hidat. Ezekkel mindig tudják zavarni őket, és egyre több partra szállító hajója hiányzik az orosz Fekete-tengeri flottának. Az időjárás változás előbb-utóbb ősz lesz, jönnek az esők, az bármelyik felet szorítja most? Nyilván, hogy ha mindenki fontosnak tekinti az amerikai elnök választást, ugye Zelenszkijék is, illetve Putyinék is területeket szeretnének nyerni, Zelenszkijék meg időt nyerni, hogy az új amerikai kormányzat, bárki is nyeri a választásokat, továbbra is támogatja ezt a harcot, vagy azt mondják, hogy tessék leülni a tárgyalóasztalhoz. Ugye a világ gazdaságra, ha megnézzük, közel mostani károk alapján közel 500 milliárd dollárnyi kár keletkezett ezen a területen, ami kb. 20%-a Ukrajnának. A másik, hogy az ukránok ugye most támadják az olajfinomítókat. 2 hete kezdték ezt el, akkor amerikaiak figyelmeztették őket, hogy választási év van, nem jó Bidenéknak, hogy megy föl az olajára. 2 hete 82 dollár volt, most 84,77. Azaz kiesést okoztak Oroszországnak, ez azt jelenti, hogy 14%-kal visszaesett az oroszoknak a finomító képessége, ez 300 000 barrel per nap. Viszont az exportjukat nem érinti, mert 2,5 millió barrel per napra képes az orosz többi finomító. Időjárás nem számít Igen. ebben az esetben? Időjárás az annyiban jelentkezik majd, hogy akkor a harcászati feladatok, illetve a csapások iránya az elég egyértelmű, az utakra korlátozódik. Mert csak ott tudnak úgyis mozogni? Igen, mozogni, mert minden jármű megakad ebben a sárrendszerben. Tehát én azt gondolom, addig bekövetkezik a holdpont augusztus végéig. Az a fontosabb, hogy mi lesz az amerikai elnökválasztáson, vagy az, hogy az eddig megítélt 61 milliárd dolláros segély az megérkezik-e? Hát igen, meg a felhasználás. Ugye, amikor a harckocsik érkeztek, akkor nekem magyarázták, hogy milyen jó lesz 5 hetes kiképzéssel felkészíteni őket. Látjuk, hogy 18 Leopardba került. Kaphatnak újabb Patriot légvédelmi rakétákat, tehát nem a teljes rendszert, hanem rakétákat. Ugye ez egy 1 milliárd dolláros rendszer, egy rakétája a régebbi típusú 1 millió dollárba kerül, az új típusú 2-4 millióba. A kiképzésre 45 hét. Ugye Zelenszkijék szerényen 35 Patriot rendszert kértek, ennyi nincs a NATO-ba, 6-8 van, amin el lehet gondolkodni, hogy a rakétáit átadni nekik. Itt is ami felmerül, ugyanaz a probléma, mint az F-16-osnál, sokat ígértek Ukrajnának, 60 darabot, most 6 pilótájuk van ilyen képzésen, 6 pilótával, meg F-16-ossal, ami rendkívül érzékeny a logisztikára, a technikai kiszolgálásra, teljesen sima repülőtér kell neki, ezekkel nem lehet megváltoztatni egy háború menetét. Meddig elég 6 kiképzett pilóta az orosz-ukrán háborúban? Van erre valami adat? Igen, ugye vannak összevetések, hogy a Su-35-tel pariban van-e az F-16-os. Nyilván az elfogultabb szakértők azt mondják, akik orosz oldalon állnak, hogy jobb az orosz, de nyilván a legtöbbet gyártott fegyver ez az F-16-os. Ami orosz oldalon ugye problémát okoz, hogy egyből elővették azt a narratívát, hogy az F-16-osra atomfegyvert lehet tenni, mint az izraeli vadászgépeken is van, de Ukrajnának nincs ilyen fegyvere. A valószínűségek szerint ugye az S-300-as és 400-as légvédelmi rakéták ugyanúgy lelőhetik az F-16-os vadászgépeket, tehát nagyon alapos tervezést igényel, hogy hol alkalmazom, hol vetem be. Ugye a légi háborúnak 3 fázisa van, kedvező légi helyzet, légi fölény és légi uralom. Ezzel maximum egy darabig ellensúlyozni lehet a közel 200 orosz vadászgépet. A francia elnök vetette fel, hogy nyugati katonáknak is részt kellene venniük az ukrajnai háborúban. Katonailag végrehajtható, hogy mondjuk francia katona ukrán parancsnokság alatt dolgozzon?
Elméletileg igen, ha kétoldalú megállapodásról van szó, de a NATO katonai bizottság vezetője jelezte Franciaországnak, hogy lehet ötletelni arról, hogy kik menjenek be a Dnyeperig, Kijevig, meg a fehér orosz területek irányába biztosítani, vagy esetleg Odesszát, de nem húzhatja be valaki az egész NATO-t egy fegyveres konfliktusba. Ugye Macron elnök úr szeretne európai vezetőként feltűnni, ez nagyon jól látszik, a hadserege 203 000 fő, 100 000 irreguláris katonája van, viszont az a 12 dandár, aki rendelkezésre áll, az francia Guyanától Djiboutig a világban nagyon sok helyen van. Van ugyan 2000 különleges katonája, 3000 tengerészgyalogosa, de a francia szakértők és tábornokok elmondták, hogy ez a haderő, ha mondjuk alkalmazásra kerülne Odesszánál, egy 60 kilométeres szakaszt tudna védeni, körülbelül 2 hónapig. Ez a háború 2 éve tart, úgyhogy úgy gondolom, hogy ezekkel a lehetőségekkel nem tudna élni Macron úr. A másik a francia technikának a kérdése. Franciaország mindig is Afrika területén nyomult, könnyű fegyverekkel, bozótvágó kés ellen alkalmas eszközöket fejlesztett, mint az AMX-10-es harckocsi. Ebből 40-et adott át Ukrajnának. Az ukrán katonák kerülik, mert az oroszok tüzérséggel meg semmisítik. Tehát teljesen más területre, teljesen más éghajlati viszonyokra készült, más ellenségre. Az atomfegyverek kérdését is felvetette Macron úr. 290 darab fegyverük van, 6-9 ezer kilométeres, 6000 és 9000 kilométeres hatótávolsággal. De ugye egy atomfegyver bevetése is, ez 290 darab, az orosz oldalon 5945 darab van, el kell gondolkodni. Másrészt az atomfegyver, ugye mindig elmondjuk, hogy a legalkalmazhatatlanabb, legdrágább fegyver, és nem úgy van, hogy egy személy dönt ennek a bevetéséről. Van mindenhol egy nemzetbiztonsági tanács. Tehát egy nemzetbiztonsági tanácsban valaki elmondja, hogy azért lövünk ki atomfegyvert Oroszországra, mert Ukrajnával háborúzik, akkor azt fogják mondani, hogy köszönjük, majd legközelebb meghallgatjuk. Ugyanúgy Európának van egy stratégiai csapdája. Az, hogy az európai hatalmak közül Nagy-Britannia rendelkezik atomfegyverrel, illetve Franciaország, ez közel 500 darab. Viszont az elhárító rendszerek, a Patriot, a TED, az Aegis elhárító rendszer, azok főleg amerikai fejlesztések és Amerika nélkül, aki szintén 5500 atomfegyverrel rendelkezik, Európa igencsak nem félkarú, negyedkarú óriás ebben a játékban, tehát óvatosabban kellene a diplomáciai területen mozogni Franciaországnak is, hiszen a britek is jelezték, hogy ők is bemennének Kijevig. Amikor Oroszország az atom kérdést az asztalra teszi, akkor az oroszok mit szoktak megnézni, hogy a franciáknak mennyi van, hogy a briteknek mennyi van, hogy Európában mennyi van, vagy hogy a világon mennyi van? Ugye a világon nagyon egyszerű, 12.705 darab ilyen fegyver van, atomfegyver. Eltérő a geopolitikai, geostratégiai helyzetből a fejlesztés, az amerikaiaknak kevesebb harcászati atomfegyverük van, az 5900-ból közel 2000 darab az orosz részen levő taktikai atomfegyver, hiszen ők főleg szárazföldi hatalom. Amikor megy ez a sakkozás, hogy például Lengyelország szeretne telepíteni atomfegyvert, ezeknek nem sok értelme van, hiszen Európában 6 helyen van ugye atomfegyver telepítve amerikai részről, ez Törökország, Franciaország, Németország, Hollandia, Belgium, tehát ezekről a területekről közel 6-700-800 kilométerrel kevesebb távolságról beszélünk. Viszont a tervezésnél, az atomcsapás tervező csoportnál, ilyen a NATO-ban is van, orosz oldalon is, megnézik a stratégiai célpontokat, mi az, amit egy háborúban ki kell iktatni. Nyilván elsődlegesen a katonai célpontok, és azok a potenciális helyek, ahonnan indíthatnak ránk rakétát. Tehát én értem a lengyel középhatalmi törekvéseket, csak a történelemből tanulni kellene, hogy nem kell magunkat célponttá tenni. Tehát ez egy veszélyes játék. Ugyanezt eljátszotta Oroszország is, egy kicsit arrébb rakott 10-20 atomfegyvert Fehér Oroszország területére. Ennek sincs értelme, mert a Krím-félszigettől Londonig el tudják lőni.
Amikor a katonai tervezők erről gondolkoznak, akkor ők megnyerhetőnek gondolnak egy atomháborút? Szándékosan nem a politikusokat kérdezem, hanem a katonákat. Nem, ugyanúgy alkalmazhatatlan fegyvernek tartják. A végső megoldás úgymond arra a pillanatra, ha mondjuk Oroszország végveszélybe kerülne, tehát mondjuk az ukrán csapatok Moszkváig eljutnának, illetve bármilyen külső ellenség, akkor lehetne bevetni, de senki nem úgy előre tervez, hogy most szétlőjük Európát, éppen egy Európa-bajnoksággal, meg egy olimpiával, meg polgári célpontokat. Ezek sokszor diplomáciai fenyegetőzések arra, hogy például a britek engedélyezték az ukránoknak, hogy orosz területet lőjenek az ő általuk biztosított rakétával. Ilyenkor az úgymond a megmondó emberek orosz oldalról, Zaharov, a külügyi szóvivő, vagy Medvegyev elmondja, hogy akkor mi is majd lövünk. De elég stabilak a világ hadseregei ahhoz, hogy egy politikai őrület ne tudjon elindítani egy automatizmust az atomfegyverek bevetésénél. Az oroszok is, meg mi is elég stabilak vagyunk. Én azt gondolom, hogy ott a legfelkészültebb emberek ülnek, akik elég higgadtan elemzik a helyzetet, tehát ők elnézik ezt az 1000 kilométeres arcvonalat. Ők abban szocializálódtak, hogy neki el kell indítani mondjuk 150 darab Szarmat, 28 Sátán 2 fedő nevű rakétát 10 000 kilométerre, 10 robbanó fejjel. Tehát ő nem arcvonalon, harckocsikban gondolkodik, ő abban tud gondolkodni, hogy ez a világot megsemmisítené, ez a mennyiségű atomfegyver, amit mondjuk csak az oroszok kilőnének, de a viszontcsapásban pedig Oroszország pusztulna el. Tehát ezt mindenki tudja, aki elsőnek lő, másodiknak hal meg. Az ukrán hadseregben a parancsnok a váltásnak milyen következményei vannak? Hogy kell mérni? Meg kell nézni a morált, vagy az előrehaladást, vagy a visszavonulás sebességét? A parancsnokváltás ugye már nagyon közel van a politikai szinthez. Zsaluznynak azért kellett távoznia, mert körülbelül 70-30 arányban sokkal népszerűbb volt a mostani elnöknél. A kinevezett Szirszkij vezérezredes pedig ugye Moszkvában tanult, ott végzett vezérkari tanfolyamot, a fogadott fia az Ausztráliában van, és hát a média nagyon felkapta orosz részről, hogy bement a követségre Ausztráliában, hogy ő Moszkvában szeretne élni. A felszerelése egy Z betűs póló volt, és egy kozák sapka, tehát édes apjának, vagy fogadott apjának üzent, hogy nem jó oldalon áll ő. De azt nem mondta, hogy szeretne a frontra menni. Azt nem mondta természetesen, jól szeretne élni Moszkvában. A problémája Szirszkijnek az, hogy pont akkor váltottak, amikor az orosz harcászati kezdeményezések sikereket értek el, elesett Avgyivka, ezt már az ő nevéhez kötik, hátrébb kell jönni a második védővonalba Avgyivka után. Ez a morálra nagyon rossz hatással van, hiszen nagyon hősiesen küzdenek az ukránok, honvédőháborút folytatnak, de tüzérség nélkül nagyon nehéz ellenállni az orosz rohamoknak. De azt hogy lehet mérni, hogy egy háborúban álló hadseregben milyen a morál? Civilek szoktak azzal példálozni, hogy biztos ott áll mögöttük a politikai tiszt, aki a visszaforduló katonát lelövi. A civilek jelentős része nem volt katona. Az ukránoknál van hasonlatos dolog, mert ha megnézzük a hadrendet, általában elől a területvédelmi dandárok vannak, mögöttük a gépesített vagy harckocsi egységek, leghátul meg az Azov, tehát ez a szemlélet orosz és ukrán oldalon is ott van. Viszont azt lehet mondani, azt szoktuk mondani, ha egy parancsnok felmegy a parancsnoki hídra, és beleszagol a levegőbe, akkor érezhető, hogy milyen a katonák hangulata. Szirszkij vezérezredes sokat van az arcvonal közelében, a vezetési pontokon, elmegy a dandárok vezetési pontjaira, ami akár 6-8 vagy 20-30 kilométerre van az arcvonalról. Nagyon pontosan képbe van arról, hogy melyik csapata hol van, mit csinál. Nyilván ez lelkesíti a csapatokat, csak az nem lelkesíti, hogy tavaly október óta nem kaptak lőszert, és nem kaptak nagyobb technikai eszközöket nyugatról. Az ukrán parancsnoknak mekkora mozgástere van, amikor stratégiai kérdésekről kell döntenie, hogy mit tartalékol, hova vonul vissza, vagy hova nem? Eddig is eléggé behatárolt volt. Én azt gondolom, Zelenszkij úr sokszor beleszólt olyan dolgokba Bakmutnál, Csaszivjárnál és egyéb bekerítő műveleteknél, amiben nem kellett volna, hagyni kellett volna ezt a katonákra bízni, hogy
inkább területet feladni, majd később visszavenni. Tehát politikai és katonai ellentét ott volt. Most ráadásul az új segélyszállítmányhoz az amerikaiak tervezőcsoportot küldenek Kijevbe, azzal a céllal, hogy a stratégiai célokat jobban meghatározzák. Ugye az ellentámadás azért sem sikerült tavaly, mert Zelenszkijék 3 irányba, Bakmut, Robotine és Zaporozsia irányába támadtak, szétforgácsolták az erőket, elégették az eszközöket Bakmutnál, hiába szóltak nekik Amerikából, nyugati szakértők is ezt írták le. Most sokkal inkább a Krimre szeretnének az amerikaiak, úgy nézzük, összpontosítani, hogy odamérni a csapásokat, és ugye a Kercsi híd mindig egy fontos célpont, de hát nagy célpont, nagyon sok eszközzel kell megtámadni, drónokkal, repülőkkel, illetve nagy hatótávolságú rakétákkal. Ezeket szeretnék az amerikaiak, hogy ne csússzon ki a stratégiai irány, az a katonai vezetés kezéből, ezért megy amerikai csoport is. A Krím az 2014 óta orosz. Mi a stratégiai cél azzal, hogy a Krím van a középpontban? Ugye Amerikát és a NATO-t rendkívül zavarja, hogy a Krím elfoglalása után, annektálása után betelepítették haditengerészeti, szárazföldi, légi, légvédelmi eszközökkel és atomfegyverekkel. Innen 2-3 ezer kilométerrel lehet lőni az Iskander rakétákat, a Kinzsár rakétákat, illetve az itt elhelyezett S-400-as légvédelmi rendszer az oroszoknak lefedi az egész Fekete-tengert. Ugyaninnen tudnak indítani olyan rakétákat, mint a Kinzsár, a Földközi-tenger teljes térségére, ugye, amit az amerikaiak sokszor NATO beltengernek szeretnének látni, ugyanez a helyzet a Balti-tengeren, tehát ez egy olyan stratégiai fontosságú Oroszország részére, hogy a flottájának, erőinek, és hát azt se felejtsük el, az itt levő orosz többségnek mindenképpen szükséges. De azért nyugati célpont a Krím, hogy állandó fenyegetettségben tudják tartani, vagy azért, amint Zelenszkij elnök mond, hogy vissza kell foglalni? A kettő nem ugyanaz. Hát nem, az a feltétel azért eléggé nehézkes, hiszen elég kis területen lehet benyomulni a Krím-félszigetre. Itt is előkészítették a védelmi rendszereket. Itt van a legtöbb, legalább 5 védelmi vonal van a Krím területén, tehát iszonyú nehéz lenne elfoglalni, viszont csapásokat lehet mérni, és problémát okozni az orosz haderő vezetésére, mert azért itt az itt települő parancsnokság irányítja a déli műveleteket, a légvédelmet, a repülőket, illetve a haditengerészetet. A parancsnokságok azok az ellenséges hadseregek számára elérhető távolságban vannak. Említette, hogy Szirszkij parancsnok járja az arcvonalat, az elég veszedelmes vállalkozásnak tűnik. Az oroszok ugyanezt csinálják? Nyilván, hiszen Gerasimov is, illetve Sojgu is volt nyilván nem olyan közel az arcvonalhoz, mint egy dandár harcálláspont, de szintén voltak a csapatoknál. Ez szerencse kérdése, hogy megtalálják vagy nem, de én azt gondolom, hogy a csapatoknak rendkívül fontos, hogy valakinek átad kitüntetést, meglátogatja az alakulatot, kicsit lelket önt beléjük, elmond valamit, illetve hát ugye ilyenkor a logisztika is egy kicsit jobb, ha megérkezik egy parancsnok. Nagyobb az adag. Igen. Az orosz hadvezetésnek katonai szempontból szabad keze van? Korábban lehetett arról szólni, hogy ott is volt parancsnokváltás. Igen, nagyon sűrűn cserélték a háború első időszakában a hadszintérparancsnokokat, kipróbáltak olyanokat, akik ugye Szíriában bizonyítottak már éppen, de most úgy látjuk, hogy a parancsnokváltások nincsenek úgymond napirenden. Egy kicsit én azt gondolom, Putyin elnök úr is belenyugodott abba, hogy nem lesz gyors győzelem, nem fognak Kijevig menni. Elfogadja azt a katonai logikát, amit Szirszkij, de a többi parancsnok, Sojgu és Gerasimov kidolgozott, hogy felőrölve területeket nyerni és biztosítani ott a Donbaszt és az orosz kisebbség létét. Körülbelül nyár végére eljöhet egy tűzszünet? Hogy látszik az adatokból, meg a folyamatokból?
Én azt gondolom, hogy az új mozgósítással az oroszok 3 hadműveleti irányba körülbelül 10-20 kilométert előre tudnak menni, de ezek nem lesznek nagy összefüggő területek, lesznek sikerek, lesz, ahol az ukránok beékelődnek, az ukránok is indítanak néhány ellentámadást, tehát valahol itt jöhet el a holdpont augusztus végére. Az izraeli hadsereg kedd reggelre a Rafaki határátkelő déli oldalát is elfoglalta. Most mi következik? Hát ugye a háború első időszakában meghirdették a célokat, hogy a Hamas struktúráját megsemmisíteni, illetve lehetetlenné tenni azt, hogy újra támadásokat lehessen indítani rakétákkal és egyéb eszközökkel Izrael ellen. Meghirdettek ezután, Benjamin Netanyahu meghirdetett egy olyan folyamatot is, hogy deradikalizáció, azaz olyan oktatási, olyan vallási vezetőknek a képzése vagy átképzését megvalósítani ezen a területen, akik nem arra izgatják a palesztinokat, hogy zsidókat öljenek, hanem egy hosszú távú folyamatként valahogy megnyugodjon a két nép. Ugye az elmúlt hétnek a történése, hogy egyrészt megnyitják majd a északon levő Erezi határátkelőhelyet, korábban 18 000 palesztin dolgozott izraeli területen, most 12 000-nek fogják engedélyezni, hogy belépjen, mert szükség van a gazdaság szempontjából erre, ezt 18 000-re szeretnék növelni. A déli részen megindított műveletnél azt láthatjuk, hogy legalább 2-3 alagútrendszere még van a Hamasnak. Itt rejthették el a túszokat vagy a családoknál, de óriási a probléma, mert alul 1,6 millió ember feltorlódott. Most próbálják őket északra engedni, de ez is idő, hiszen óránként a mostani jelentések szerint 200 ember tudnak átvizsgálni és átengedni, hogy nem terrorista, hanem menjen és próbáljon a felső részen valamit csinálni. Ahonnan korábban el kellett menekülnie, mert ott volt a hadművelet. Igen. A déli részen pedig a különleges műveleti csoportokkal az alagutakba, az utcákba, és hát szép lassan haladnak ezzel a művelettel, de hát ugye erre szoktuk mondani, hogy olyan, mint levest tenni villával, ez a legnehezebb művelet, hiszen civilek között kell megtalálni a terroristát, illetve a túszt is, akikből legalább 130 még nagy valószínűséggel Hamas kezén van, vagy az iszlám dzsihád kezén, de 34-ről már tudják, hogy meghalt. Mi lesz azután, hogyha végére érnek? Akkor állandó izraeli katonai jelenlét lesz? Az már egyszer volt. Igen, volt már, de ott is fel kellett adni, hiszen nagyon hosszú ideig az izraeli haderő nem állomásozhat itt. Egyrészt fenyegetés van északról, Libanon irányából, a Hezbollahtól, és a huti lázadók Jemenből is lövik a hajókat, illetve drónokat indítanak Izrael irányába. Ugye az a 360 000 mozgósított ember mellett az állandó létszám 169 500 az izraeli haderőben. Ekkora terület megszállásához és ahhoz, hogy biztonság legyen, legalább 50 000 embert ott kell állomásoztatni. Ott kell működtetni a hírszerzést, a felderítést, a műholdakat ide irányítani, a pilóta nélküli eszközöket, és ugye valami normális életet teremteni. Egyes szakértők 40 milliárd dollárra teszik azt, amiből ez helyreállítható. Hát volt 6 hónaptól 8 meg 16 évig, hogy ezt helyre lehet állítani. A legnagyobb probléma a törmelék. 40 millió tonna törmelék van a gázai övezetben. Hova lehet rakni? A tengerbe beletolni? Hát valószínű lehetne növelni a gázai övezet területét, de pont ez volt ugye a műveleteknek a lassúságának az oka is, hogy előtte az izraeli haderő 10 000 repülő, rakéta és tüzérségi csapást mért a gázai övezetre, majd mondták, hogy lassan haladnak, mert sok a rom. Hát igen, ez egy dilemma mindig, hogy csapjak, ne csapjak, vagy éppen gyorsabban nyomuljak be. Volt rá példa, amikor rögtön a város központokba mentek 2008 körül, amikor szintén benyomultak erre a területre. Nem tudom, melyik a hatásosabb, az biztos, hogy ezt a műveletet be kellett fejezni, ha tetszik Amerikának, ha nem. Ugye Amerika most azt az álláspontot képvisel, hogy Gázánál egy mólót épít, ahol közel 500 kamionnyi árut lehet naponta kirakni.
békeidőben 1200 kamion ment be a gázai övezetbe naponta. Ez a háború alatt 100-200-ra korlátozódott. El lehet képzelni, hogy az északi területen a ENSZ szakosított szervei szerint az éhínséghez közeli helyzet volt. Most talán ez stabilizálódni fog. Az izraelieknek pedig ki kell jönni ebből a történetből azzal, hogy azt mondják, teljes területet elfoglaltuk, és próbálunk stabilizálni. De az Izrael elleni légitámadásoknak milyen tanulsága van a túlterhelhetőségen kívül? Igen, egyrészt az, hogy az a légvédelmi rendszer, ami mondjuk a palesztinok és a Hezbollah ellen elegendő volt, az Iron Dome, az már elégtelen ahhoz, hogyha más külső szereplő van, mint a hutik, akik távolról indítanak rakétákat Jemenből, illetve drónokat, hanem vagy Iránból a 300 rakéta és drónnak az esete, az nagyon jól mutatja, hogy kellett hozzá Patriot rendszer, nem csak a saját, az amerikai, illetve besegített ebbe Szaúd-Arábia, illetve kellett egy TED rendszer, ami ugye 3000 kilométerrel felfedi ezeket, tehát egy előretolt védelemre van szüksége, ha nem tudja diplomáciailag stabilizálni ebben a térségben a feladatait. Szintén fontos, hogy próbáltak ki új fegyvereket, például a lézerágyút, amivel kisebb rakétákat sikerült megsemmisíteni, majd a háború után megtudjuk a hatását, illetve a hatásfokát ezeknek. A partoknál állomásozó nyugati erők, ezek meddig maradnak? Ez tudható-e, hogy mi a feladatuk egyáltalán a maguk megmutatásán kívül? Hát egyrészt részt vettek ebben az iráni rakéták elhárításában a jordán légierő, részt vett az amerikai és a brit repülőerők is, tehát a kisebb drónokat, egyebeket ővelük tudták hatástalanítani. Egyrészt demonstráció az arab országok felé, hogy itt vagyunk, támogatjuk Izraelt, és addig maradunk, amíg nem stabilizálódik itt a helyzet. Itt főleg arra kell gondolni, hogy a tartalékosok hazaengedése után az izraeli haderőnek azért elég feszített az ütem, egyrészt a gázai övezet, másrészt még ott van a Hezbollah északon, és ugye a precíziós csapásokhoz a jemeniekre, illetve a Hezbollahra tökéletesen alkalmasak az amerikaiak, illetve a britek. Tehát ők látják, hogy hol vannak a célpontok, és azt közvetítik az izraeli erőknek, akik végrehajtják. Nekik is van 10 stratégiai műholdjuk, amiből 7 stratégiai felderítést végez, de nyilván megosztják a hírszerzési információkat, és ezek szerint csapnak. Köszönöm a tájékoztatást. Az elmúlt egy órában Resperger István ezredes, a Magyar Agrár és Élettudományi Egyetem Szent István Biztonságkutató Központ igazgatója volt az aréna vendége. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, javaslom, iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, mert akkor a következő beszélgetést automatikusan kapják majd meg. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. Köszönöm a lehetőséget. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.